Kedves sztómások, szeretnék néhány információt és néhány gondolatot megosztani veletek a sztómazsákokkal kapcsolatban. Nem tudom, mennyire vagytok tisztában azzal a ténnyel, hogy Magyarországon 5 forgalmazó termékei elérhetőek. Medicintek, Kolmatek, B-Braun, Danszak és Koloplast. Nem fontossági sorrendet mondtam, nem minőségi sorrendet mondtam, felsoroltam őket. Az első és legfontosabb, hogy mindenki, minden sztómás a saját részére a legmegfelelőbb eszközt megtalálja. Éppen ezért egyikünk sem mondhatja egyik termékre sem azt, hogy ez vagy az nem jó, nem működik, nem tud vele mit kezdeni első körben. Ha kipróbálta, és minden forgalmazó termékeiből próbált ki, még akkor sem lehet benne 100%-osan biztos, hogy jelenleg azt használja, ami neki a legmegfelelőbb. Lehet, hogy eltalált egy eszközt, ami most működik, ami most nem válik le, nem szivárog, nem zörög, nem csattog, nem ad ki egyéb fura hangokat, nem okoz meglepetéseket színházban, moziban, akár baráti társaságban. De még egyszer hangsúlyozom, ez egyéni dolog. Mindenki egyénileg a saját felhasználására a legmegfelelőbb eszközt meg kell, hogy találja. Ennek a kulcsa a sztómaterápiás ápoló. Tudom, nagyon sok probléma van még minden területen. Talán a legritkább eset az, amikor együtt tudunk működni egy sztómaterápiás ápolóval, és a sztómaterápiás ápolótól be tudjuk szerezni azokat a mintadarabokat, amiket kipróbálva el tudjuk dönteni, és a sztómaterápiás ápoló ebben segít, kell, hogy segítsen, hogy melyik a legmegfelelőbb eszköz számunkra. Itt szeretném nektek azt mondani, hogyha bármelyik őtök ezen a területen falakba ütközik, mert nem kapja meg a sztómaterápiás ápolótól ezt a segítséget, nem kap tőle mintadarabokat, nem tudja kipróbálni, akkor legyetek kedvesek és jelezzétek felénk. Akár itt a csoportban, egy poszt formájában, akár privát üzenetben az adminisztrátoroknak, az adminoknak, vagy a Sztómásként Egyesület e-mail címére elküldve ezeket a meglátásokat, ezeket a problémákat, megpróbáljuk ezeket orvosolni. Megpróbálunk ezekben előrelépést tenni, hogy valóban minden sztómaterápiás ápoló felé haladjon, és segítse nektek a legmegfelelőbb eszköz kiválasztását. Az, amikor nem jó egy eszköz, úgy látjátok, hogy nem jó egy eszköz, mert friss sztómás valaki. Megmondom őszintén, a legritkább esetben tapasztalom én már azt, hogy egy friss sztómásnak a legelső felhelyezett sztómazsák az a legszuperebb és legjobban be fog válni. Ez csupán abból adódik, hogy amikor felkerül a műtét után a sztómára az eszköz, akkor ott az egy úgymond ideális helyzet mind a szakemberek, egészségügyi dolgozóknak, mind pedig az eszköz oldaláról nézve, mert hát fekszik az ágyban egy beteg, akire viszonylag egyszerűen fel tudunk tenni egy sztómazsákot. Mondom ezt akkor, hogyha nincsen a sztóma körül semmilyen elváltozás, semmi
gödör, minden szuperül sikerült, minden úgy van kiemelve és úgy van meg oldva sebészileg, ahogy az a nagy könyvben meg van írva. Nagyon jól tudjuk, hogy ez elég ritkább esetben van, és boldog lehet az a sztómás, akinek tankönyvszerű sztómát sikerül kialakítani. De azért vannak a problémák, azért vannak a feladatok, hogy azokat megoldjuk, és hogyha úgy látjátok, hogy valami nem működik, akkor azt mondani kell. Ha csíp, ha szúr, ha fáj, mondani kell. Akár a csoportba posztként, igen, de az utóbbi időben már elég sokszor láthatjátok, hogy a sztomaterápiás nővér felé próbálunk elindítani titeket, mert mindenkinek ott kell, hogy megtalálja a legjobb eszközt. Természetesen a csoport is segít. Természetesen mindenki azonban, és az egyik csapattársunk mondta ugye már régebben, hogy itt szinte a nap 24 órájában mindig van itt hol valaki, úgymond, igen, segítünk nektek. Igen, eszközt is juttatunk el hozzátok. Amint látjátok, egy-egy posztra nagyon sokan reagálnak a csoportból. Nagyon sok az, aki azt mondja, hogy mivel ő segítséget kapott, ő is szeretne segítséget adni. Akár csak jó szóval, akár csak egy eszköz kipróbálással. De még egyszer mondom, az eszköz a leges-legelső lépés, ahol eszközt kell tudni kipróbálnotok, az a sztomaterápiás ápoló. És még egyszer mondom, ha ott falakba ütköztök, akkor szóljatok nekünk, és megpróbálunk segíteni. Akár olyan szinten is, igen, hogy felhívjuk azt a sztomaterápiás ápolót, vagy felhívjuk a figyelmét arra, hogy ezt még meg kell tennie. A másik dolog, ami sokszor, és nagyon-nagyon sokszor továbbképzéseken, előadásokon is szoktam hallani, hogy a sztomaterápiás ápoló felírja a negyedéves eszköz ellátmányt, feliratja. Tevőlegesen ő teszi ezt meg, értelemszerűen a felíró az Magyarországon még mindig egy orvosi pecséthez kötötten, máshogy ez nem is működhetne. És hogy ezt miért mondom? Nagyon fontos, és ez egy másik fontos feladatunk az egyesületi szinten, hogy végre elfogadják azt a sztomaterápiás ápolók, és remélem, hogy az összefogásuk is ez irányba fog elmenni, hogy egy frisztómásnak, aki éppen most került ki a műtőből, aztán pár nap alatt már haza, a legjobb esetben, ne írják föl a negyedéves eszköz ellátmányt. Mert az a sztóma abban az egy hónapban még változik. Változik az alakja, a mérete, a formája, az alapbetegségek miatt akár szűkület lehet, bármi, egy hónap alatt még rengeteget változhat a sztóma, nem kell felírni a negyedéves eszközmennyiséget. Egy hónapi eszközt írjanak föl, próbáljuk ezt elérni, és efelé menni, és én arra biztatok mindenkit, ragaszkodjon ehhez. Persze, tudom, frisztómásként új a helyzet, új a testkép, sokunkra, sokatokra szinte tragédiaként szakad ez az állapot.
de én azt mondom, hogy az első megrázkódtatás után, főleg, hogyha van olyan családtag, vagy van olyan barát, ismerős, aki támogat közvetlenül a műtét után, mindenképpen álljatok a sarkatokra. Szükséges. Ha úgy érzitek, hogy nem szeretnétek konfrontálódni, mert ez azért elég időnként kellemetlenséggel jár, időnként nagy falakba ütközünk, akkor még egyszer felajánlom azt a lehetőséget, és ez itt mindenki előtt nyitva áll, a csoportba megtaláljátok a csoportot, a csoportban lehet posztolni, természetesen megfelelő hangnemben és megfelelő szövegkörnyezetben, hogy így mondjam, még akkor is, ha nem vagytok megelégedve azzal az ápolóval, azzal a orvossal, akár egészségügyi személyzettel, bárkivel, meg lehet fogalmazni ezt is úgy, hogy értsünk belőle, értsük a problémát, és tudjunk lépni, viszont még mindig emberségesek maradtok. Tudom, saját tapasztalatból a konfrontálódás hoz egy bizonyos szorongást. Mi lesz akkor, ha újra oda kell mennem? Most összerúgom vele a port, és aztán mondjuk a helyreállító műtétnél, ami nálam már nem játszik, ugyanarra az osztályra kell bemennem, ugyanaz az ápoló lesz, mi történik. Én azt mondom nektek, hogy ha valaki meghúzza magát és elsúnyogja a dolgokat, ez saját magának okoz problémát. Mert egy leesőzsák, egy leválózsák, ami nem jó, de mert a sztomaterápiás ápoló azt mondta, jó lesz az még, vagy a zárásig még kibírjuk, vagy bármi, ami egy kicsit arra felé noszogtatna, hogy még egy kicsit bírjuk ki. Nem szükséges kibírni. Kérni kell tőle, hogy oldja meg a problémát. Segítsen megoldani a problémát helyesebben. Adjon eszközt, amivel próbálni lehet másik eszközt, úgymond. És ha ebben segítségre van szükségetek, akkor itt vagyunk, és szóljatok, és vagy valódiak, vagy tevőlegesen fogjuk a kezeteket. Megyünk, és lépünk. Mert mindannyiunknak érdeke, hogy a legmegfelelőbb eszköz eljusson hozzátok. És mindenki a számára a legmegfelelőbb eszközt használja. Ezzel tudunk élni. Ha azt mondja neked a sztomaterápiás ápoló, és most ezzel nem ellenük beszélek, titeket próbálok erősíteni. Ha azt mondja neked a sztomaterápiás ápoló, hogy jó lesz az az eszköz, akkor higgy neki. De csak egy bizonyos fokig. Ha azt látod, hogy leválik, akkor menj és szólj, menj és kérd a segítségét. Ha újra és újra lepattansz róla, akkor újra és újra jöhetsz hozzánk is. És még egyszer mondom, kérd, hogy adjon neked másik eszközt, másfajta eszközt, nézz erre a sztómára. Ráadásul ugye sokszor probléma ez, hogy be kell menni az eszközíratásra. A íratáskor a sztomaterápiás ápolóhoz. Én azt mondom, hogy ha nincsen semmi problémád, mert jól működik az eszköz, nem válik le, nincs aláfolyás, csúcs szuper minden, akkor
nyugodtan bevállalhatod, és nyugodtan írathatod negyedévre az eszközödet. 38 éve vagyok elosztómás. Oké, ebből volt egy 24 év, amikor rezervoárral működött. De a többinél ugyanúgy mentem, és írattam, és kértem a segítséget. Volt úgy, hogy csak egy havi adagot kértem. Apropó, egy havi adag. 2 részes eszközt használóknál szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy aki már rutinosan használja az eszközt, és valóban fönn tudja tartani 3 napig, renyitensek akár 5 napig is, tudjuk, hogy van ilyen. De ha nincsen semmi problémája, miért ne tarthatná fönt? Ez is elfogadott lehet. De mondjuk zsákból napi 1 vagy 2 használ, akkor kérlek benneteket, ne halmozzátok a zsákot, a 2 részes eszköz zsákját, ne halmozzátok föl. Ha csak alaplapra van szükségetek, mert zsákkal el vagytok látva, akkor a következő íratáskor ne írattassátok ki a zsákot, csak alaplapot. A szükséges mennyiség legyen felírva, és nem több. Akkor, amikor küzdködtök az eszközzel, mert leválik, mert még nem találtátok meg a legmegfelelőbbet, akkor viszont menjetek, és ne azért írassatok ki negyedéves adagot, akkor pláne ne negyedéves adagot írassatok ki, hanem csak egy havit. Mert ha még mindig nem jó, akkor menni kell. És nem tudsz új zsákot igényelni addig, amíg úgymond fürdesz a rossz eszközben. Mert el vagy vele ugyan látva, de nem tudod használni. Apropó. Aki már belefutott abba, hogy megvan a negyedéves zsákellátmánya, de még vagy frissnek minősül, vagy éppen most olyan kezelés van folyamatban, ami miatt a jelenlegi eszközt nem tudja használni, mert leesik, leválik, aláfolyik, bármi történik, és nincsen semmi változás az életében egyébként, csak másik eszközre lenne szüksége, akkor igenis van rá lehetősége, hogy bemenjen a szóterápiás nővérhez, és azt mondja, hogy lehet, hogy most íratta 1 hete, 2 hete, vagy már 1 hónapja, és még ott van 2 havi adag, de valamit tegyen, mert ez nem megfelelő eszköz. Vagy szériaiba, vagy bármi egyéb más. Ha ez így van, és új eszközt kellene kipróbálni, akkor viszont az újból 1 havi adagot írassatok föl. És ne hagyjátok magatokat rábeszélni a negyedévesre, mert nincsen értelme. Mi van, hogyha az nem válik be? Akkor még egy negyedéves adagot lesz a nyakadon, és nem tudsz vele mit kezdeni. Fontos, hogy csak annyi eszközt írass föl, amennyire szükséged van, plusz 1 hónap. Tehát 1 hónapnyi tartalékod azért legyen. És visszatérve itt az eszközíratásra, igen, ki van írva a negyedéves adag, és mégsem megfelelő a zsák, akkor lehetőséged van arra, hogy a sztómaterápiás ápoló a kezelőorvossal egyetemben, nem tudom, sebész írja, onkológus írja, urológus írja, melyikőtöknek ki, alapos indokkal alátámasztva másik eszközt írathat föl.
Mert ugye a jogszabály azt mondja, hogy a kihordási időn belül azonos eszköz nem írható, de ha neked másikra van szükséged, mert ami most van, az nem megfelelő semmiféle praktikával, és ezt hozzátenném, hogy azért meg kell nézni, hogy mi miatt nem megfelelő a zsák. Ha semmiféle praktikával nem fog fennmaradni, és az mondjuk 1-2 hét alatt tuti kiderül, akkor igenis jogod van ahhoz, hogy felírjanak neked másik eszközt. Tulajdonképpen ez lenne a legfontosabb, hogy mindenki mögött ott van egy sztomaterápiás ápoló, aki ilyen vagy olyan úton, módon egyengeti a sorsotokat. Ki jobban, ki kevésbé. Ahol kevésbé, ott kérlek jelezzetek. Fontos, hogy megfelelő ellátásunk legyen. Én, mint 38 éve éleosztómával élő, tudom, hogy milyen fontos az, hogy a nap 24 órájában biztonságban legyen az ember. Hogy a nap 24 órájában a legmegfelelőbb eszközt használja. Én biztos, hogy minden energiámmal azon leszek, hogy ez mindenkinek elérhető legyen. Minden sztómásnak elérhető legyen. És most szeretnék néhány szót szólni a sztomaterápiás ápolókhoz is, akik ezt meghallgatják a csoportban. Kérlek benneteket, hogy megfelelő empátiával és megfelelő odafigyeléssel biztassátok a sztómásokat, és segítsetek nekik. Nagyon-nagyon sok elveszett sztómás látok, akik éppen az eszközleválások miatt utálják a sztómát, és mindenképpen szabadulni akarnak tőle. Mindenkinél ott lebeg, akinél fel van ajánlva a zárás lehetősége. Szinte mindenki afelé megy el, hogy minél hamarabb zárás legyen. 3 hét, 1 hónap, 2 hónap, fél év, csak már zárjanak. De addig is túl kell élni a napokat, és az csak a megfelelő eszközzel lehet. Kérlek benneteket, ilyen szemmel nézzétek a sztómásokat, és sztómástársak, titeket pedig kérlek, hogy ezzel a habitussal álljatok egy sztomaterápiás ápoló elé. Tudd, hogy neked a nap 24 órájában szükséged van az eszközre, és ne legyél megalkuvó. Ebben nem szabad megalkuvónak lenni. Ez muszáj, hogy a nap 24 órájában biztonságot nyújtson. A félelem az megöli a lelket. Éppen ezért a legmegfelelőbb eszköz semmisé teheti a félelmünket. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.